So Krishna doesn't have to do anything. Szóval Krishnának nem kell tennie semmit. Krishna is the supreme enjoyer. All he does is he simply enjoys. Krishna a legfelsőbb élvező, és csak egyszerűen élvez. He never becomes implicated in not doing something. És soha nincs annak következménye, hogyha nem csinál meg valamit. And never is he forced to have to do something that he doesn't want to do. És soha nincs arra kényszerítve, hogy olyasmit csináljon, amit nem akar megtenni. Therefore, whatever he does is for his transcendental pleasure and also for the pleasure of his devotees. És ezért bármit tesz, az az ő saját transzcendentális elégedettségét és a baktái elégedettségét szolgálja. Therefore, when the Lord appears in this world, it is not under the influence of the three modes of material nature. Ezért amikor az Úr megjelenik ebben a világban, akkor az nem a három kötőerő befolyása alá esik. He appears of his free choice. Saját szabad akarata, vagy szabad választásából jön. Or as Prabhupada said in one lecture, let me go and see. That is what Krishna said. Vagy ahogy Prabhupád mondja egy leckében, hogy hadd nézzem meg, hadd menjek el. And therefore he comes and brings his eternal associates. Ezért eljön és elhozza az örök társait. And as we know, and it's described in the Srimad Bhagavatam, how Lord Krishna appeared in the womb of Devaki and took his birth in Mathura. És ahogy a Srimad Bhagavatam leírja, akkor Krishna megjelent Devaki méhében és megszületett Mathurában. And how he had described prior to his appearance in this world to explained to Yogamaya how she should take her birth first before him and should make all arrangements to transfer from the womb of Devaki, Lord Balaram, who would appear in her womb, into the womb of Rohini. És ahogy elmagyarázza Krishna Jogamájának, hogy először ő jelenjen meg, és minden elrendezést tegyen meg, hogy Devaki méhéből Balaram Rohini méhébe kerüljön át. And then he would take his birth as the eighth child of Devaki. És aztán ő fog megszületni, mint Devaki 8. fia. It is also explained in the Gopal Champu how that Krishna, he appeared as the child of Devaki, the eighth child of Devaki, but he also appeared in his original Swayam Bhagavan form as the son of Mother Jasoda. Mint ahogy a Gopal Champu elmagyarázza, hogy Krishna megjelent Devaki 8. fiaként, de eredeti Swayam Bhagavan formájában megjelent Yashoda mama fiaként. Mother Jasoda, she is described, she was also very, very eager to have a son, but she was not able to do so. Leírják, hogy Yashoda mama is nagyon szeretett volna egy fiúgyermeket, de nem sikerült neki. And although she had performed many different vratas in order to be able to obtain a son, still she was never able to obtain one. És bár nagyon sok ratát végrehajtott, hogy fia lehessen, mégsem lett neki. And then she decided that one day she told her husband, Nanda Maharaj, let us perform the Dwadasi Parama Vrata. És egy nap azt mondta a férjének, Nanda Maharajnak, hogy végezzük el a Dwadasi Parama Vratát. It is a vrata that is performed for one continuous year in order to attempt to obtain a son. Ez egy olyan vrata, amit egy egész évig hajtanak végre, hogy egy fiúgyermekre tegyenek szert. So Nanda Maharaj, he agreed, okay, let us perform this Dwadasi Parama Vrata and see if we can obtain a son. És Nanda Maharaj beleegyezett, hogy jó, végezzük el ezt a Dwadasi Parama Vratát, és nézzük meg, hogy lesz-e fiunk. And then after one continuous year of performance of this vrata, one night, Nanda Maharaj had a dream. És egyszer, egy teljes év után Nanda Maharaj álmodott. And in that dream, the Lord appeared and told him that actually he would appear as his son. És álmában az Úr megjelent előtte, és elmondta neki, hogy meg fog jelenni, mint a fia. And it's also described that he had in the dream, he saw in the dream a young boy flying through the sky with a bluish complexion. És azt is leírja, hogy az álmában látott egy fiatal kékes színű fiút, ahogy repült az égen. And he saw a young girl, also a young baby girl, with a golden complexion. She was also flying through the sky, and they entered into the heart of Nanda Maharaj. És látott egy aranyszínű csecsemő kislányt is, és ő is az égen repült, és aztán belépett Nanda Maharaj szívébe. Then from the heart of Nanda Maharaj
they entered into the womb of Jasoda. És aztán Nanda Maharaj szívéből beléptek Jasoda mama méhébe. And Yasoda in this way became pregnant. És Jasoda így módon terhes lett. When Upananda and all the residents of Vrindavan heard how the Jasoda had been was pregnant, they all began to celebrate pregnancy of Jasoda. És amikor Upananda és a többiek hallották, hogy Jasoda terhes lett, akkor mindannyian ünnepelni kezdtek. And then Nanda Maharaj, he also began to give many cows in charity. És Nanda Maharaj is elkezdett sok tehenet adományozni. And then he was told that by a tapasvini also who had come to their house, that Jasoda very soon she would give birth to a son. És egy tapaszvini, aki eljött a házukba, elmondta nekik azt is, hogy hamarosan Jasoda fiúnak fog életet adni. And when everyone heard that Jasoda was going to give birth to a son, everyone became so happy because that's what Jasoda, she was very anxious to have was a son. És amikor ezt hallották a többiek, hogy Jasoda mamának fia lesz, akkor nagyon boldogok lettek, mert Jasoda mama annyira szeretett volna egy fiú Everyone was gyermeket. pleased by this tapasvini, and they built a nice cottage for her to reside. És mindenkit nagyon elégedetté tett így ez a tapaszvini, és építették neki egy kis kunyhót, hogy ott lakjon. And then in due course of time, Mother Jasoda, she gave birth to a child. És egy idő múlva Jasoda mama gyermeknek adott életet. And this is all described in Gopal Champu with the recitation of Snigdakanta and Madhukanta, who are just telling this whole story about Jasoda's birth. És ezt a Gopal Champu írja le, ahol Snigdakanta és Madhukanta mesélik el Jasoda mama szülésének a történetét. So actually Jasoda first had given birth to a baby girl. Szóval igazából először Jasoda mama egy lánygyermeket szült. And then all the gopis, they were waiting up all night long. They were waiting, very anxious to see her birth, give birth of the child. But by the arrangement of the internal potency of Yogamaya, they all fell asleep. És az összes hölgy nagyon várta, hogy láthassák, ahogy megszüli a gyermekét, de Yogamaya rendezéséből mind elaludtak. And then nobody actually, and Mother Jasoda, she gave birth to a second child. És Jasoda mama egy második gyermeket is megszült. And that second child was Krishna in his original form, who appeared in his Swayambhaga, in his original form. És ez a második gyermek, ez Krishna volt, aki Swayambhagavánként az eredeti formájában jelent meg. And at the same time, Krishna also appeared in his Vasudeva form in Mathura, in the womb of Devaki. És ugyanakkor Krishna megjelent Vasudev formájában is, Devaki méhéből. So, Vasudev, of course, in Mathura, we know the whole story how Krishna had appeared first in his original four-arm form before Vasudeva and Devaki. Persze mindannyian ismerjük a történetet, hogy Mathurában hogy jelent meg Krishna először eredeti négykarú formájában, Vasudeva és Devaki előtt. He appeared in that form simply to fulfill their desires, because Vasudeva and Devaki were very eager to have the Lord as their son. És ezt azért tette, hogy az ő vágyaikat beteljesítse, mert Vasudeva és Devaki nagyon szerette volna, hogy az Úr jelenjen meg, mint a fiúk. So therefore Krishna first appeared before their four-arm form, so that they could actually have that realization that the Lord was appearing as their son. Ezért Krishna először a négykarú formájában jelent meg, hogy megkaphassák azt a megvalósítást, hogy az Úr jelent meg, mint a fiúk. But as we know, they were very fearful, they were very concerned about the welfare of their son because of Kamsa. De mint tudjuk, nagyon féltették és aggódtak a fiúk jólétért Kamsa miatt. And then the Lord, he changed from his four-arm form into a two-arm form. És ezért az Úr a négykarú formájából egy kétkarú formát vett fel. And by the arrangement of the Lord's internal potency, all the prison guards fell asleep, the locks to the prison house were opened, and Vasudeva took Krishna and brought Vasudeva Krishna to Vrindavan. És a Yogamaya rendezéséből az összes őr elaludt, kinyíltak a zárak, és Vasudev elvitte Vasudeva Krishnát Vrindavanba. So after taking Vasudeva Krishna, he went to Vrindavan and he went to the home of Nanda Maharaj,
and he brought Vasudeva Krishna to that place. És elvitte Vasudeva Krishnát Vrindavanban, Nanda Maharaj házába.